A 75. Zsoltár, Ászáfé. Hálát adunk neked, Isten, hálát adunk, és segítségül hívjuk a te nevedet, elbeszéljük csodatetteidet. Amikor majd megállítom az időt, én fogom az igazságosságokat megítélni. Ha megrendült is a föld, és mindazok, akik rajta laknak, én megszilárdítottam oszlopait. Mondtam a dicsekvőknek, ne dicsekedjetek, és a vétkezőknek, ne emeljetek szarvat, ne emeljétek magasba a szarvatokat, ne beszéljetek vakmerően Isten ellen. Mert nem napkeletről, sem napnyugatról, sem a puszta felől van a fölmagasztalás. Mert Isten bíró, ezt megalázza, azt fölmagasztalja. Mert kehely van az Úr kezében, kevert borral telve. És odahajlott egyikhez is, másikhoz is, és bizony fenékig ki fogják inni, isszák majd mind a föld bűnösei. Én pedig hirdetni fogom örökre, énekelni fogok Jákob istenének. És a bűnösök szarvait összetöröm, és föl fog emelkedni az igazak szarva. A 76. Zsoltár, Ászáfé. Ismert Júdeában Isten, Izraelben nagy az ő neve. Sálemben van az ő hajléka, és az ő lakóhelye a Sionon. Itt törte meg a nyilak villámait, a pajzsot, a kardot és a háborút. Tündökölsz, te csodálatos, a szétszórás hegyeiről. Kifosztották a hatalmas szívűeket, álomba merültek, és az erős férfiak nem találták a kezüket. A te dorgálásodtól Jákobnak istene, álomba merült a kocsi és a ló. Rettenetes vagy, és ki állhat neked ellen, midőn föllángol a te haragod. Az égből hallattad az ítéletet, a föld megrendült, és elnyugodott. Amikor fölkelt az ítéletre Isten, hogy megszabadítsa a föld összes szelídjeit. Mert az ember dühe magasztal téged, és a dühből megmaradtak, ünnepi napot ülnek neked. Tegyetek fogadalmakat, és tartsátok meg uratoknak isteneteknek. Körülötte mind hozzanak ajándékokat a félelmetesnek. Őneki, aki elveszi a fejedelmek lelkét, aki rettenetes a föld királyai előtt. A 77. Zsoltár, Ászáfé. Hangommal az Úrhoz kiáltottam, hangommal az Istenhez, és odafigyelt reám. Szorongatásom napján Istent kerestem, kezemet egész éjszaka kitártam, és nem fáradt el. A lelkem nem akart vigasztalódni, megemlékezem Istenről, és följajdulok, kesergek, és eleped az én lelkem. Ébren tartottad a szempilláimat, hánykolódtam, és nem szóltam. Elgondolkodtam a régi napokról, és elmémben forgattam a hosszú éveket. Elmélkedtem éjszaka a szívemmel, elgondolkodtam, és vizsgáltam a lelkemet. Vajon örökre elvet az Isten, vagy nem lesz többé jó akaró? Vagy végképp elfogy az ő irgalmassága, és megszűnik az ige nemzedékről nemzedékre? Vagy megfeledkezik könyörülni Isten, vagy visszafogja haragjában irgalmasságait? És mondtam, ez az én sebem, a magasságbeli jobbjának megváltozása. Megemlékezem az Úr cselekedeteiről, megemlékezem kezdettől való csodáidról, és elelmélkedem minden cselekedetedről, és végzéseidről elgondolkodom. Isten, a te utad szent, ki olyan nagy Isten, mint a mi Istenünk? Te vagy az Isten, aki csodákat művelsz,
megismertetted a népek között a te erődet. Megváltottad karoddal a te népedet, Jákob és József fiait. Láttak téged a vizek, Isten, láttak téged a vizek, és följajdultak, megindultak ugyanis a mélységek. Vizeket ontottak a felhők, hangot adtak a felhők, mert nyilaid átjárták őket. Mennydörgésed hangja a forgószélben, villámaid megvilágították a földkerekséget. Megindult és megrendült a föld. A tengerben volt a te utad, és ösvényed a nagy vizekben. És a te lábnyomaid nem voltak láthatók. Kivezetted, mint juhokat a te népedet, Mózes és Áron kezével. A 78. zsoltár, Ászáfé. Figyeljén népem tanításomra, hajtsátok fületeket az én szám igéire. Megnyitom a számat példabeszédekben, elmondom az ősi idők titkait. Amit csak hallottunk és megismertünk, és atyáink elbeszéltek nekünk, nem fogjuk elrejteni a fiaik elől, elbeszélvén a következő nemzedéknek az Úr dicséretét és erejét és csodáit, melyeket művelt. Szövetséget kötött Jákobban, és törvényt adott Izraelben. Amit csak megparancsolt atyáinknak, hogy ismertessék meg a fiaikkal, hogy ismerje meg a következő nemzedék, a fiak, akik ezután születnek. Keljenek föl, és mondják el a fiaiknak, hogy Istenbe vessék reményüket, és el ne felejtsék Isten műveit, és az ő parancsait tartsák meg. Ne legyenek, mint az ő atyáik, lázadó és haragra gerjesztő nemzedék. Nemzedék, mely nem szilárdította meg a szívét, és a lelke nem volt hűséges Istenhez. Efraim fiai, akik megfeszítették az íjat és ellőtték nyilaikat, meghátráltak a háború napján. Nem tartották meg Isten szövetségét, és nem akartak az ő törvényében járni. Megfeledkeztek az ő tetteiről és az ő csodáiról, melyeket mutatott nekik. Atyáik szeme láttára tett csodákat Egyiptom földjén, Tannisz mezején. Elvágta a tengert, és átvezette őket, s mint egy tömlőben megállította a vizeket. És vezette őket a felhőben nappal, és egész éjszaka tűzvilágosságában. Megrepesztette a sziklát a pusztában, és mint a mélység, bőségesen megitatta őket. És patakokat fakasztott a sziklából, és mint folyamot zúdította alá a vizeket. És mégis tovább vétkeztek ellene, haragra ingerelték a fölségest a vizetlen pusztában, és kísértették Istent a szívükben, eledelt kérve a lelküknek. És Isten ellen beszéltek és mondták, vajon képes-e asztalt készíteni Isten a pusztában? Íme megütötte a sziklát, és vizek folytak, és patakok áradtak. Vajon tud-e kenyeret is adni, vagy húst készíteni az ő népének? Így tehát meghallotta az Úr, és haragra lobbant, és tűzgyulladt Jákobban, és haragszállt Izraelre, mert nem hittek Istenben, és nem reméltek az ő szabadításában. Mégis parancsolt felülről a felhőknek, és megnyitotta az ég ajtóit, és manna hullott nekik, hogy egyenek, és az ég kenyerét adta nekik. Angyalok kenyerét ette az ember, bőségesen küldött nekik eledelt. Föltámasztotta a keleti szelet az égen, és elhozta hatalmával a délit, és a húst, mint a port, úgy hullatta rájuk, s mint a tenger fövenyét a tollas madarat.
és leestek a táboruk közepén sátraik körül. És megették, és jól laktak nagyon, és elvette tőlük a kívánásokat. Még le sem csillapodott a kívánásuk, eledelük még a szájukban volt, és Isten haragja szállott rájuk, és megölte közülük a kövéreket, és leterítette Izrael választottait. Mindezek után tovább vétkeztek, és nem hittek az ő csodáiban, és elemésztette a napjaikat a sóhajtozásban, és éveiket nagy sietséggel. Amikor öldökölte őket, keresték őt, és megtérve hajnalban hozzámentek. És megemlékeztek arról, hogy Isten az ő segítőjük, és a fölséges Isten a megváltójuk. És hizelegtek neki a szájukkal, és a nyelvükkel hazudtak neki. A szívük pedig nem volt egyenes hozzá, és nem voltak hűségesek a szövetségében. Ő pedig irgalmas, és megkegyelmez a gonoszságnak, és nem szór szét. Gyakran elfordítja haragját, és nem lombantja föl egész dühét. És megemlékezett arról, hogy testek ők, elmenő és vissza nem térő szellők. Hányszor keserítették őt a pusztában, haragra ingerelték a vizetlen helyen, és visszafordultak, és megkísértették Istent, és Izrael szentjét elkeserítették. Nem emlékeztek meg az ő kezéről, a napról, amelyen megszabadította őket a szorongatónak kezéből. Amikor jeleit adta Egyiptomban, és csodajeleit Tannisz mezején. Folyóikat vérré változtatta, és patakjaikat, hogy ne tudjanak inni. Legyet küldött rájuk, és megemésztette őket, békát, és elpusztította őket. És szöcskének adta a termésüket, és munkájuk gyümölcsét a sáskának. És elverte jégesővel a szőlőiket, és eperfáikat faggyal. És jégesőnek adta a barmaikat, és a nyájaikat tűzlángjának. Rájuk küldte haragjának hevét, a méltatlankodást, a fenyegetést és a szorongatást, ártó angyalok küldését. Utat nyitott haragjának, nem kimélte a haláltól lelküket, és dökhalállal vetett véget életüknek. Megölt minden elsőszülöttet Egyiptom földjén, erejük zsengéjét Kámnak sátraiban. És kihozta, mint a juhokat az ő népét, és vezette őket, mint nyájat a pusztában. Vezette őket reménységben, és nem féltek, és ellenségeiket elborította a tenger. És bevezette őket megszentelésének határáig a hegyre, amelyet az ő jobbja szerzett. És elűzte arcuk elől a nemzeteket, és elosztotta nekik az örökség földjét kötéllel, és letelepítette hajlékaikban Izrael törzseit. És megkísértették, és elkeserítették a fölséges Istent, és az ő bizonyságait nem tartották meg. Visszahúzódtak, és törvényszegők lettek, mint atyáik, hátra csaptak, mint a rossz íj. Haragra gerjesztették őt dombjaikon, és bálványaikkal féltékenységre ingerelték. Meghallotta Isten, és haragra lobbant, és nagyon megutálta Izraelt. És elvetette Síló hajlékát, ahol az emberek között lakott. És fogságra adta az ő erejét, és szépségét az ellenség kezébe. És kardélre adta népét, és haragra lobbant öröksége ellen. Ifjaikat tűzemésztette meg, és szüzeiket nem jegyezték el. A papjaik kard élétől estek el, és özvegyeik nem siratták őket. De fölserkent, mint egy álomból az Úr, mint a bortól feltüzelt harcos.
és megverte ellenségeiket a hátsó részükön, és örök gyalázatot adott nekik. És megvetette József hajlékát, és Efraim törzsét nem választotta ki, hanem kiválasztotta Júda törzsét, Sion hegyét, amelyet szeretett. És fölépítette, mint magasságot az ő szentélyét, mint a földet, melyet megalapozott örökre. És kiválasztotta Dávidot az ő szolgájává, fölvette őt a juhok nyája mellől, az anyajuhoktól hozta el őt, hogy legeltesse Jákobot, az ő népét, és Izraelt, az ő örökségét. És ő legeltette azokat szívének ártatlanságában, és kezének okosságával vezette őket. A 16. fejezet. Az emberé előkészíteni a lelket, és az úré a nyelv válasza. Az ember minden útja tiszta a maga szemében, a lelkek mérlegelője az Úr. Tárd föl az Úrnak a műveidet, és a gondolataid irányítást kapnak. Az Úr mindent a maga céljára teremtett, a gonoszt is a balsors napjára. Utálat az Úrnak minden erőszakos ember, még ha kéz a kézben volt is, nem lesz ártatlan. Irgalmasság és igazság váltja meg a gonoszságot, és az Úr félelmében hajlik el az ember a rossztól. Ha az ember útjai tetszenek az Úrnak, ellenségeit is békességre téríti. Jobb a kevés igazságossággal, mint a sok gyümölcs méltányosság nélkül. Az ember szíve megtervezi a maga útját, de az Úré lépteinek irányítása. Isteni szó van a király ajkain, az ítéletben nem téved a szája. Az igaz mérleg és a serpenyő az Úré, és az ő műve minden súly a tarsolyban. Utálat a királyok előtt az igaztalan cselekedet, mert az igazságosság a trón szilárdsága. Az igazságos ajak tetszik a királynak, azt szereti, aki egyenesen beszél. A király haragja a halál hírnöke, de a bölcs férfiú lecsillapítja. A király arcának fényességében élet van, a kedve olyan, mint az őszi esőfelhő. A bölcsességet birtokolni mennyivel jobb az aranynál, és az okosságot megszerezni drágább az ezüstnél. Az igazak ösvénye eltérni a rossztól, lelkének őre, aki vigyáz az útjára. Az összetörést gőg előzi meg, és a romlás előtt a lélek fölfuvalkodottsága jár. Jobb megaláztatni a szelidekkel, mint zsákmányt osztani a gőgösökkel. A szóban kiművelt javakat fog szerezni, és aki az Úrban remél, az boldog. Aki szívében bölcs, azt okosnak hívják, és az ajkak édessége növeli a tanítást. A műveltség birtokosának az élet forrása, a balgák büntetése a balgaság. A bölcsnek szíve kiműveli a száját, és ajkain növeli a tanítást. A jól elrendezett szavak lépesméz, a lélek édessége és a csontok egészsége.